A táplálkozási alkalmazások és online étrendtervezők segítenek az embereknek egészségesebb étkezési szokások kialakításában, személyre szabott táplálkozási tanácsokkal. Les applications de nutrition et les planificateurs de régime en ligne aident les gens à accent grave développer des habitudes alimentaires plus saines avec des conseils nutritionnels personnalisés. A viselhető egészségügyi eszközök, mint a lépésszámlálók és aktivitás-trackerek, ösztönzik a felhasználókat a napi aktivitás növelésére és a testmozgás rendszeresítésére. Les dispositifs de santé portables, tels que les podomètres et les trackers d'activité, encouragent les utilisateurs à accent grave augmenter leur activité quotidienne et à accent grave régulariser l'exercice. Az online terápia és mentális egészségügyi platformok hozzáférést biztosítanak szakértői segítséghez és támogatáshoz, csökkentve a mentális egészségi problémák sztigmáját. Les plateformes de thérapie en ligne et de santé mentale fournissent un accès à accent grave, l'aide et au soutien d'experts, réduisant la stigmatisation des problèmes de santé mentale. A genetikai tesztelés elősegíti a személyre szabott orvoslás fejlődését, lehetővé téve a betegségek korai felismerését és a kezelési stratégiák finomítását. Le test génétique favorise le développement de la médecine personnalisée, permettant la détection précoce des maladies et l'affinement des stratégies de traitement. Az intelligens gyógyszeradagoló eszközök emlékeztetik a betegeket a gyógyszerbevétel idejére, javítva ezzel a kezelési hűséget és az egészségügyi eredményeket. Les distributeurs de médicaments intelligents rappellent aux patients le moment de prendre leur médicament, améliorant ainsi l'adhésion au traitement et les résultats de santé. A telemedicina lehetővé teszi a betegek számára, hogy távolról kapcsolódjanak egészségügyi szakemberekhez, csökkentve a kórházi látogatások szükségességét. La télémédecine permet aux patients de se connecter à accent grave distance avec des professionnels de la santé, réduisant le besoin de visites hospitalières. Az egészséges városok koncepciója, amely a zöld területek növelésére és a légszennyezés csökkentésére összpontosít, hozzájárul a lakosság általános jólétéhez. Le concept de ville saine qui se concentre sur
l'augmentation des espaces verts et la réduction de la pollution de l'air contribuent au bien-être général de la population. A mikrobiom kutatások új megértést nyújtanak az emberi egészségre gyakorolt hatásról, elősegítve az emésztőrendszeri betegségek és az immunrendszer kezelésének fejlődését. Les recherches sur le microbiome offrent une nouvelle compréhension de son impact sur la santé humaine, facilitant le développement de traitements pour les maladies gastro-intestinales et les troubles immunitaires. Az egészséges étkezési minták és a tápanyagokban gazdag diéták népszerűsítése hozzájárul a krónikus betegségek, mint a szívbetegségek és a cukorbetegség megelőzéséhez. La promotion de modèles alimentaires sains et de régimes riches en nutriments contribue à accent la prévention des maladies chroniques telles que les maladies cardiaques et le diabète. A mindfulness és a stresszkezelési technikák oktatása segít az embereknek a mentális egészség javításában és a mindennapi stresszkezelésében. L'enseignement de la pleine conscience et des techniques de gestion du stress aide les gens à accent améliorer leur santé mentale et à accent gérer le stress quotidien. A fizikai aktivitás és a testmozgás előnyeinek tudatosítása ösztönzi az embereket a rendszeres mozgásra, javítva ezzel az életminőséget és csökkentve a betegség kockázatát. La sensibilisation aux avantages de l'activité physique et de l'exercice encourage les gens à accent pratiquer régulièrement du sport, améliorant ainsi la qualité de vie et réduisant le risque de maladie. A védőoltások és az immunizációs programok széleskörű alkalmazása kulcsfontosságú a fertőző betegségek, mint a kanyaró és a polió megelőzésében. L'application large des vaccins et des programmes d'immunisation est cruciale pour la prévention des maladies infectieuses telles que la rougeole et la poliomyélite. Az egészséges alvási szokások és a megfelelő alváshigiéné kialakítása csökkenti az alvászavarok kockázatát és javítja a nappali teljesítményt. La création de bonnes habitudes de sommeil et une bonne hygiène de sommeil réduit le risque de troubles du sommeil et améliore la performance diurne.
Az ultraviola UV sugárzás elleni védekezés fontosságának hangsúlyozása, mint a napvédő krémek használata, hozzájárul a bőrrák kockázatának csökkentéséhez. Souligner l'importance de se protéger contre les rayonnements ultraviolets UV, comme l'utilisation de crème solaire, contribue à accent grave, réduire le risque de cancer de la peau. A higiéniai oktatás és a kézhigiéné javítása elengedhetetlen a fertőzések terjedésének megakadályozásában, különösen a közösségi és egészségügyi intézményekben. L'éducation à accent grave, l'hygiène et l'amélioration de l'hygiène des mains sont essentielles pour prévenir la propagation des infections, en particulier dans les établissements communautaires et de santé. A mentális egészség napjainak és programoknak a szervezése elősegíti a mentális jólét és a pszichológiai támogatás fontosságának tudatosítását a közösségekben. L'organisation de journées et de programmes dédiés à accent grave, la santé mentale favorise la sensibilisation à accent grave, l'importance du bien-être mental et du soutien psychologique dans les communautés. A csontritkulás megelőzésére irányuló tájékoztató kampányok, amelyek a kalciumban gazdag étrend és a rendszeres testmozgás jelentőségét hangsúlyozzák, hozzájárulnak az időskori egészség megőrzéséhez. Les campagnes d'information sur la prévention de l'ostéoporose, soulignant l'importance d'une alimentation riche en calcium et de l'exercice régulier, contribuent à accent grave, préserver la santé des personnes âgées. Az allergia-tudatosság növelő programok, amelyek az allergének felismerésére és az allergiás reakciók kezelésére összpontosítanak, segítenek csökkenteni az allergiás incidensek kockázatát. Les programmes de sensibilisation aux allergies qui se concentrent sur la reconnaissance des allergènes et la gestion des réactions allergiques aident à accent grave, réduire le risque d'incident allergique. A szív- és érrendszeri betegségek megelőzésére szolgáló oktatási programok, amelyek a dohányzásról való leszokás, az egészséges táplálkozás és a rendszeres testmozgás fontosságát hirdetik, létfontosságúak a lakosság egészségének javításában. Les programmes éducatifs sur la prévention des maladies cardiovasculaires, promouvant l'importance de l'arrêt du tabac, d'une alimentation saine et de
l'exercice régulier sont essentiels pour améliorer la santé de la population. Az egészséges alvási minták népszerűsítése, beleértve a megfelelő alvási környezet kialakítását és az elektronikus eszközök használatának csökkentését lefekvés előtt, kulcsfontosságú a jó alvásminőség elősegítésében. La promotion de bonnes pratiques de sommeil, y compris la création d'un environnement propice au sommeil et la réduction de l'utilisation des appareils électroniques avant le coucher est clé pour favoriser une bonne qualité de sommeil. A cukorbetegség megelőzésére és kezelésére szolgáló programok, amelyek az egészséges étkezési szokások kialakítását és a rendszeres vércukorszintmérés fontosságát hangsúlyozzák, növelik az érintettek életminőségét. Les programmes de prévention et de gestion du diabète, soulignant l'importance de développer des habitudes alimentaires saines et de mesurer régulièrement le taux de glucose dans le sang améliore la qualité de vie des personnes concernées. A dohányzás elleni küzdelemre irányuló közegészségügyi kampányok, amelyek a dohányzás egészségre gyakorolt káros hatásaira és a leszokást támogató erőforrásokra összpontosítanak, kulcsfontosságúak a dohányzás okozta betegségek megelőzésében. Les campagnes de santé publique, de lutte contre le tabagisme, qui se concentrent sur les effets nocifs du tabac sur la santé et les ressources pour aider à accent grave. Arrêter de fumer sont essentiels pour prévenir les maladies liées au Tabat, az egészséges hidratáció és a vízfogyasztás fontosságának hangsúlyozása segít megelőzni a dehidratációt és támogatja az általános jólétet. souligner l'importance de l'hydratation saine et de la consommation d'eau aide à accent grave, prévenir la déshydratation et soutient le bien-être général. A napvédelem és a bőrápolás tudatosságának növelése csökkenti a bőrrák kockázatát és ösztönzi az embereket a bőregészség megőrzésére. Augmenter la sensibilisation à accent grave, la protection solaire et aux soins de la peau réduit le risque de cancer de la peau et encourage les gens à accent grave, préserver la santé de leur peau
A fizikai aktivitás előnyeinek kiemelése, különösen az idősek körében, elősegíti az egészséges öregedést és csökkenti a krónikus betegségek kockázatát. Mettre. Mettre en avant les avantages de l'activité physique, en particulier parmi les personnes âgées, favorise le vieillissement sain et réduit le risque de maladies chroniques. A mentális egészség javítása érdekében szervezett közösségi programok, amelyek a társas kapcsolatok építését és a pszichológiai támogatás megerősítését célozzák, létfontosságúak a lelki egészség védelmében. Les programmes communautaires organisés pour améliorer la santé mentale qui vise à accent grave, construire des relations sociales et à accent grave, renforcer le soutien psychologique sont essentiels pour protéger la santé mentale. A rendszeres orvosi szűrések és az egészségügyi felvilágosítás elősegíti a korai diagnózist és a preventív ellátást, javítva ezzel az egészségügyi kimeneteket és csökkentve a betegségek terjedését. Les dépistages médicaux réguliers et l'éducation à accent grave, la santé favorise le diagnostic précoce et les soins préventifs, améliorant ainsi les résultats de santé et réduisant la propagation des maladies.